a lépcsőn állt egy tanszemélyzeti tag az egyetemről, és talán ő mutatott rám, hogy azaz ottan. Tehát román anyanyelvű. Tessék? Román Igen, anyanyelvű. igen. Ezt én nem tudom. Én ezt, amit mondok, ezt nem állításként mondom, hanem feltételezésként mondom, amit mások is mondtak nekem, akik itt voltak, és mondták, hogy az rám mutattak, mert én valóban itt meg voltam állva, és néztem itten a teherautót. Budapesten kezeltek. Igen. Budapesten kezeltek. Igen. Azt hiszem 3 napig vagy 4 napig voltam itt a Vásárhelyi Klinikán, és utána főleg azért, mert agyalapi törés gyanúja állt fent, a fülemből is folyt a vér, és bár itt csináltak röntgenfelvételeket, de úgy biztosan nem tudták kizárni, hogy fennáll-e vagy nem, és akkor egy repülő, a Magyar Vöröskereszt mentőszolgálatának a repülője jött be ide a repülőtérre, a mentővel kivittek itten a Vásárhelyi repülőtérre, és onnan Aradon keresztül, mert Aradon le kellett szálljunk, mert ott történt a vámolás. Na de hát az nagyon fiktív vámolás volt, úgyhogy ott már tudtak róla, mert a bejövet is le kellett a repülő, úgyhogy nagyon fiktív vámolás volt, tehát éppen bejött a vámos, ott rám nézett, és mondta, na gata, puteți pleca, és akkor a traumatológiai klinikán, Renner professzornak a klinikáján voltam, április 3-a, 4-e körülbelül lehetett, amikor már azt mondták, hogy na most ha akarok, akkor hazamehetek, kimehetek, mert azt mondták, hogy menjek el egy szanatóriumban, vagy 2-3 hét is pihenjem ki magam, de én akkori tévéfelvételeken is rajta van, ha még megvannak, ha nem dobták el, hogy azt mondtam, hogy az első nap jövök haza, ahogy lábra tudok állni. Haza is jöttünk, elég rosszul tettem, mert már Nagyváradra annyira eldagadt a lábom, hogy már a cipőt le kellett vesni, és már nem tudtam lábra állni, és akkor ott ki kellett szálljunk Nagyváradon, és ott a sógorasszonyomnál voltam, és akkor a bátyám jött oda autóval utánunk, és úgy hoztak haza. De ami talán a legnehezebb volt az egészből számomra az, hogy bár óvott mindenki, román kollégák, magyarok egyaránt, hogy ne menjek abba a tanévbe visszaoktatni, és kapok szabadságot, és maradjak szabadságon, és majd jövő tanévtől vegyem fel csak a munkát. És én azt mondtam, ha most nem, a héten nem, akkor többet soha nem lesz lelki erőm, hogy megint kiálljak, mert én a román diákokat tanítottam. És talán a legnehezebb momentum az életemben az volt, amikor nagyon nehezen a falhoz támaszkodva tudtam bemenni a tanterembe, és tele volt talán úgy, mint soha a terem a diákokkal. Délután eljöttek a román diákok, hoztak egy sokor virágot, és azt mondták, hogy azzal, ami történt velem, azzal ők nem értenek egyet, és nem ők voltak azok. Hát itt befejezem.